Most indulunk el. Ahó, kicsit izgulok. Izgulsz? De azt mondták, nem kell. Nem kell? Picit vízesek leszünk. Mindenhol? Ja, most mondták, garantált. Ja. Most Vagy megyünk. ilyen. Indulunk. Igen, megyünk? Garantáltan üvegvágó. Garázdálkodni akar. Örökítünk mindent. Azt már azt mondta a Fabi, hogy izgaló kamera, hogy üvöltjük a kamerát, majd jó lesz. Jó, Most már látod is kamerát. Megbeszéltél magaddal, hogy mindent csináljon? Jó, Tomika, csalják a szavát. Gökte Tuli, Dögrét Tomi. Na jó. Jári, nem látok semmit megint. De hülye vagy. De hülye vagy. Szabi! Jó van. Mindenki tud úszni? Úszni? Így megyünk. Erre nem Hogy milyen mélyiség? Rákember. Hát ha lenyomják a fejed a videóra, akkor meg tudsz szúrni az egyet-kettőt, vagy comb. Tehát nincs ilyen 3 méteres mélység. Túlzasztások előtt ott mélyebb, de ott megkötjük ott a víz. Menjek bele? Na igen, bele kell menned. Na jó, van. Erre menjen. Tévedtem. Nem az autóban van a telefonom. Még egyszer ezt, Tomi? Nem én voltam. Persze. Ez én voltam. Most folyik a Most kell azonnal, vagy Mi kellene? beraknám a zsebembe, mert én nekem ilyet... Kakin, mi kell, drágám? Jó. Lehetünk? Mutasd a beszállást. Addig állítsd le. Ide bal oldalra szeretnék egy valakit, a másik kettővel a túloldalra. Tetszőlegesen. Bocsánat, viszem a vízre. Vas. Szerinted én akkor vassal leszek egy oldalon, hogy... Jó. Csajok, előre, gyerünk előre. Előlül, de hát ide Aki előlül, itt még arányok szárazlába be tudsz állni. Szálljál be, Kincsen. Kincsen, szálljál be. Nem az a baj, de sáros. Sajjál be, aztán másszál levőre. Nyuszika, menjél. Akkor maradjon hátul. De akkor jobb oldalra. Lépjél be, nem kell jobb oldalról, csak jobb oldalra kell átmenned. Bármilyen. Igen? Én leszek hátul. Ide jön be az első ülésre, a másik két ember. Vas, én ülök előre veled. De jó. Egy izét. Hogy lehet zoomolni, meg kizumolni, de zoomolni. A lapát ne lógjon ki oldalra, légy szíves, füles. Füves, nem? Füves! Pláne. Így jó? Nem szabad ez így? Engem nem? Na halljál. Így jó. Lehet? Hátrafele kamerát. Várj. Na szóval. Igen? Fogd meg a tetejét. Ha meg akarjátok forgatni a hajót, Igen? akkor érdemes, ugye fönt fogod meg lent, Igen? és egy picit a hasatodnak neki támasztod, Érdemes kihajolni. de feszítsd neki a kőmmel. Ütközés és sebesség. Hátrafele. Azaz, üljél ki a szélére. Megint beültél a párnára. Kényelmes kis köcsög. Így jó? Igen. És akkor most forgunk! Le van téve. Forgunk, ki hát, toljátok hátrafele. Hátul van a motor. Amíg el nem szédülünk. Egyik oldal előre elvez, a másik hátra. És mindig kifelé hányjatok, jó? Ne befelé. Ez a hajó olyan, mint a lánctalpas, ha jobb oldal Igen. húz, akkor balra megy a hajó. Eleztek előre. Előre kincsön. Yeah.
Előre veszem. Ó, itt van elől az oxigén palacka, vagy mi? Pumpa. Irányba akarjuk megforgatni a hajót, akkor ha kielveztek előre, jönnek hátra. Logickó. Lecsúsztam a széléről. Baszi. És nem tudom megtámasztani magam a jobb Az egy kezemmel. dugd be a lábad, vas, meg kiborulsz, annyi, hallod? Vedd le a cipődet, úgy mondod? szépen tedd a lábad. Igazad van. Tudod mit, én is leveszem a paticsomat. Várjátok, leveszem a paticsomat. Nem, így jobb, profilkép jobb, tudod. Jaj. Úgyis lemaradsz a címlistára. Nem lesz fotó. Tyatya. Hát az már csak olyan. Arra figyeljetek, hogy fák alá ne menjetek be, mert az karcos. Majd kitakarunk a végén. Ja nem, szerintem direkt fákat fogsz föléjük rakni. Persze, ilyen... milyen leveleket. Nem. Én forgatok mindent. Arra megy, ahol Hé, az lyukas a csónak hátul. előreveztek, semmi más nem kell csinálni, csak előrevezni, a többi az én dolgom. Mit csináltok? Menjél már innen. Eleve ilyen barna követ. Ütközik. A hasas lenne nagyon. Aha, igen, vasas. Ide nézzetek, ide nézzetek. Vas. Szevasztok! Szart se látok már. Segítek. Ez a így, most csináld. Gabi, tedd a kamerát a nyakadba, mert azt a véletlenül... Na mi van most? Ti vagytok hánytan? Nyugi, majd jön utánunk. Beakasztottam a nyakad, meddig? Tényleg, de tudod miért tedd a nyakadba? Gabi, Mondjad. azért tedd a nyakadba, mert passzol a fejkötődhöz. Az igaz, azt tudom, azt már megfigyeltem. Csináljunk úgy, mint aki evesz. De így nem fértem be a képbe. Pláne. Mert ti tök szabálytalan ültök. Hosszabb zsinór kellene. Elmondanám, hogy ne szóljátok. Elmondanám, hogy bélák vagytok? Átmegyek. Gyere, bazd, gyere! Na, átadjam, forgassatok ti is. Bebaszok egy flest, De még addig, amíg békés a folyó. Ütközünk! Nem akarom! Mi vagyunk az alaktagjai. Összesen elhoztátok a hajót, én ezt nem értem. Ja, na, Hallod, az még a beszállásnál. Ja, persze. Majd elhiszük, hogy a hajó csavar volt. szép az a hely, gyerekek. Ja, meg ezek a fenyvesek. Ennyit jártunk gyerekkoromban ezekbe az erdőkbe. Tényleg? Rengeteget, gombászni. Na végre, evezzetek, már evezzetek. Hé, megelőztek minket! Így jó. Művészfelvétel. Hoppá, egy kicsit üdnek. Bázd ide, ide! Gyors felvételt. Nem baj, hogy nem motortólakra vagyunk. Semmi baj, megszárad. Reméljük. Annyira jó ez a folyó, mert elhiteti veled, hogy annyira elvezel, mint állatban. Télen Magyarországon evezünk. Havas táján. Zoomon is vele. Ja, de jobb, ha nem. Valakinek van. Nem, Látszanak a pattanásai. vízbe sem. Hát maga így mínusz 10 fokba elvezően. Belelógott az ujjam is. Na jó, pulóverben szokott keresni. És hogyha valaki írná, hogy még ezt azt is fölveszi, de az elején meleg a víz. Mondjuk a fele távig. Nagyon kellemes. Felénél már nem földezik, de még ott is nem az a értelme. Mi van, ilyet cseréltetek? És minket kamerázzák. Igen. Á, túl közel vagy. Lépjél egyet hátra. Balanszoljuk a csónak, de ne borulj, tetje. Hasiszom, hol hasiszom? Bassza, eladtam. Zaciba van. Mondjuk nem sokkal több, mint ez, amit most evezünk. Választották el. Máskor szóljatok, Bazi! Vigyázz, cápa van mögötted! Hú, ekkora cápád van! Nehogy öttem meg.
hogy jötted meg? Jó van akkor. Valaki szegedi itt a csapatból? Nem. Senki? Pedig a fiúk örülnének. Nem azt mondja, hogy még egyszer, még ötször. Még ötször. Én egyszer voltam hokizni. De Egészség. tovább tartott fölöltözni, abban sok szarva mi Tudom. hokiztunk egy jót. Azért vettünk, mert kötelező volt cseheknél az iskolában. Csak hát annyira kevés a jégkorompálya, hogy egyszerűen hiába kötelező. Egyetlen egyszer, 4 év gimi alatt. És ennyi. Ilyen szempontból irigykedem a szlovákokra és csehekre, hogy a legjobb. Aztán majd felgyorsítjuk a felvételt. Ha gyanúsok lennének esetleg előttünk, akkor azért arra figyeltek, hogy nem menjünk rögtön utánok le, mert ők borulhatnak, és akkor a nyakunkba futni a hajó. Jó, majd mi utánatok megyünk. Raftaliángon nincsen, úgyhogy nem aggódom. Mi utánatok megyünk úgyis. Akkor itt bal oldalt megyünk, ugye? Meg a lapátokat ne lógassátok ki, nem akkor ide be a aljába, aztán a szemet. fújt elfér. Hát most azt Lehet tesszük. kamerázni, hát simán. Hát, hogy utána Ez nem probléma itt, abszolút. Nyugodtan kamerázzál végig. Tartsam? Nyugodtan? Jó. Sőt, ha előre mentek, akkor megfordulnak és le tudunk kamerázni, hogy mi is lemegyünk. De inkább fordítva kéne. Bátran menjél nyugodtan. Nem, hogy ti kameráztok. Ja, hogy mi Van még ilyen vízlépcső? Van még ilyen lépcső, nem? Akkor most, akkor most mi kamerázunk, aztán majd cserélünk, jó? Jó, fogod az én elvezőm is, Anikó? Jó, mert én megfogom a kamerát, oké? Ez egy elézmény. Orral belementek, aztán ennyi. Itt jó helyen van? Madame Vichy de Tour. De tűr? Igen. Nem. Úgy beegyező, legyen úgy. Ahoy, Dubček, ahoy! Na fordulj meg! Fordít. Matti. Zoom majd rájuk. Az egy nászor, az egy asztal. Ott kellett volna lejönni. Kapott belőle. Az egy asztal. Igen, állj. Oké volt. Egyet, mert ütközés veszélye van. Ennyi volt, elmentünk bele. Így van. Hát aki tudatot látott, ennyi. Az űrge már majdnem éhen. A sivatagban az űrge már majdnem éhen hajt, amikor személy hajt. Megy a csiga hazafelé, nem? Mi vitatkoznak? Ki rendezzenek házi bulit. Nem fázol csillagbogár, ugye? Én nem. Köszi, nem. Most, hogy süt Köszi, nem. Mondhatom azt, hogy hú. És elröpennek? Húzok. De már meg is ijedte. Nem kell aggódni. Nem megyünk messze onnan. Már jönnek is, mi? Háp, háp, háp. Hát meg gondolom szoktak kapni kaját, nem? Sőt, talán kaját is kaptak. Kenyeret. De vigyázz, mert jön a hattyú is, tudod? Távolságra nem félnek az embertől, de ha ott lennél mellette... De fogott már valami halacskát, most nyeli le. Most fog megfulladni. Most.
A szálka keresztben. kell baszni, menjünk közelebb. Ugye, hogy én joggal félek a hattyútól? Az betámadott minket is. Ugye mondtam? Én úgy sikítoztam orfűn. Öröm. Nehogy elfogjon a söröm. Nehogy elfogjon. De egy dologért fölkaptad az eveződ, úgy látom, a sörét. Ugye? Kilométerek óta semmi motiváció. Milyen kígyó? Ott a vizet, látod, zöldet. Ne idegesítsél föl. Hol? Az. Nem kígyó. Bele nem esek, ha kígyó van itt. Sikló? Az levél. Van, idejóta vagy. Tényleg ott megy. És azért levél. Mojito. One mojito, please, bitte. Ja, ott a fal. Melyik fal? A táblás. Ide hol van fal? A csúszda. Ott a csúszda. De nem tudok kiszállni. Neki fogunk ütközni, ősember. Oh! Jaj. Ne, tudja, hogy kire mondtam én. Sapkádjak. Cup. Jaj. Ó. Tup. Szildi, maradj így, várjál, de jó vagy. De jó vagy, maradj így. Így kell lemenned a Google-ig. Így kell. Tényleg? Gyere, Anikó. Milyen kocsival? Szabi, és figyelj, hogy gondoltad ezt, hogy lementek előttük? Mi lementek, mi meg utána. Jó, rendben. Valószínűleg evezet... Leszeljük a hátuljában. Evez előre, de én nem tudok, gyerekek. Ja, hogy Úgy. állítsa meg a hajót. Hát gyerek, szoktátok. Gyertek már, bazd meg! Jajjaj! Elég lapát. Nagyon messze vannak, de nem baj. Az igen! És felakadtak. Leforgattuk Nem, a ügyesen. halálotokat. Megy ám a limbo. Megy. Szörfözik, Szörf. Hát ez kész. Kvázi, elvittatok ennyit. Mind a négyen állnak. Úgy a partnak megyünk. Igen. Tolat. Adjon Isten. Az egy másik műsor. Igen. Az is egy másik műsor. Milyen kényelmes az a férfi biciklis sor. Ugye? Igen. Nos, húzzál bele, anyuka. Anikó vissza, így van. Közben nézzél hátra néha, mosolygál a kamerába. Hello. Még egyszer? Hello. Bele a lukba, oda, bele, oda. Jó csináljátok, jó. Anikó, meghúzza, te vissza. Te vissza egy kicsit. Elég, most mind a ketten. Elég, jó, húzzad, mind a kettő. Lábatok Húzzad. Az, jó lesz. Az, jó volt. Gyerünk! Állítsátok meg a csónakot.
Kaptam át bőven vizet. Na, én is ott rögtön. Kaptam bőven vizet. Jó, ugye? Csajok, jók voltatok. Na, ugye? Gratula, csajok. Ugye? Kifizettétek a következő kört. Hát Megnyertétek. Nem, jó. Megnézzük, mit csinál. Jól beakasztott. És lelkesen nevez a kis csapat. Ennyi. Milyen jól csináljuk. Mi megnézzük a másik csapat, hogy halad. Hol a zoom? És hol az úgó? Valahol arra. És ott az úgó. Menjetek előre! Ne, ti menjetek előre! Menjetek! Na jó, van, Nyuszi Banda, megyünk előre. Most már megyünk. Nem muszáj! Egy zúgó. Hátulról. Mikor is legalább valamit. Persze, azért is Én vagyok a volt teher. Hogy látom, ott van a sörözős hajó. Ott a sörözős hajó. Húzzál bele, vas! Ott a sörös hajó, azt figyeld! Oda né! Fennakadnátok valami sziklán, akkor erőteljes fázó mozdulattal le lehet rá. Oké. Fárzó mozdulat. Anikónak tiszta víz a hátán. De meg lettem dicsérve.